Tedd különlegessé a mindennapokat fenntartható juhússal Európából. A juhús továbbra is kiemelten fontos, fenntartható húsféle, azonban nem az egyik leggyakrabban asztalra kerülő alapanyag. Így Magyarországon és Spanyolországban is útjára indult az Interovik és a juh- és kecskeágazati szakmaközi szervezet közös népszerűsítő kampánya, mely a fenntartható európai juh- és bárányhúst helyezi előtérbe. A célunk az, hogy javuljon a bárány és juhús megítélése a fogyasztók körében. Ledöntsük az ezzel a húsfélével kapcsolatos tévhiteket, valamint a fogyasztók az európai eredetű húst részesítsék előnyben. Mit teszünk ennek érdekében? Átfogó, 360 fokos kommunikációs kampányt folytatunk informatív, folyamatosan frissülő weboldalunkkal, amellyel közel 279 000 embert értünk el 2025-ben. Ez a szám nagy mértékben köszönhető különleges, de otthon is könnyen elkészíthető receptes tartalmainknak. A Bari Info közösségi oldalunkon folyamatosan közzétesszük a legfontosabb híreket és eseményeket. Igyekszünk a közösségből tudatos fogyasztókat formálni, így folyamatosan kommunikálunk táplálkozás élettani és fenntarthatósági tényeket, érdekes információkat. Az intenzív online hirdetési kampánynak köszönhetően több mint 1 millió ember értesült rólunk az elmúlt évben, amelyben nagy szerepe volt a kampányba bevont influencereknek is. A nyomtatott sajtóban megjelent hirdetések több mint 559 000 embert értek el. A tévében is benne voltunk, amelyet 130 000-en láttak. A rádiós interjúk is sikeresek voltak, hiszen a Trend FM-en és a Sláger Rádióban készült interjúk több mint 589 000 hallgatót értek el. És ami a kampány egyik legnépszerűbb elemét jelentik, receptek minden mennyiségben. Az influencerek által elkészített képes videós tartalmak mellett profi csapattal saját receptvideókat is forgattunk, amelyben részletesen bemutattunk különleges, éttermi minőségű, de otthon is elkészíthető fogásokat. Nem csak az online térben voltunk aktívak, ahhoz, hogy a fogyasztókkal minél többet találkozzunk, részt vettünk 5 eseményen az ország különböző pontjain, szakmai kiállításokon, vásárokon, nagy számban látogatott rendezvényeken és konferenciákon is, ahol 145 000 ember vett részt összesen. 2025-ben is megrendeztük a Báránynapok éttermi hétvégét, amelyhez 37 étterem csatlakozott, és több mint 192 000 ember ismerte meg ezt a kezdeményezést. A beharangozó megjelenéseknek köszönhetően sokan a rendezvény miatt vettek célba egy-egy éttermet, de mások is nyitottan álltak a kezdeményezéshez, és választottak bárányos fogásokat. És hogy tovább fokozzuk az ízélményt, ismét 5 áruházban kóstoltattunk Budapesten, 1000 adag bárányos fogást osztottunk ki a vásárlók között. Többen az ízélmények hatására már bárányhússal tértek haza hétvégi bevásárlásukról. 2025 egy igen sikeres év volt. A hatékony, közvetlen, de informatív kommunikációs kampánynak köszönhetően javult a bárány és juhús fogyasztói megítélése egy év alatt, és még mindig ehhez a húsféléhez társítják a fogyasztók a leginkább a fenntarthatóságot. 2026-ban tovább dolgozunk azon, hogy a bárány és juhús ne csak a húsvéti asztal dísze, hanem a mindennapok egészséges és fenntartható alapanyaga legyen. Te már velünk tartasz? Ha még nem, csatlakozz az alábbi felületeken. Az Európai Unió társfinanszírozásával megvalósuló kampány.